Sziasztok! Most itt egy Bandicam tutorialt szeretnék nektek bemutatni. Sokan mondják a barátaim, hogy ők a Bandicammel akarnak fölvenni videókat, de nem hallják magukat. Ugye itt a videó, beállítások, és beállítjuk, hogy a mikrofonunkon legyen a hang. Ne Win7 szóljon, Wasabi, mert úgy nem hallod magadat. Oké. Itt mit is mondjuk még? Ugye ez Bandicam tutorial, szóval be fogom mutatni az egész Bandicam. Az a baj, hogy ez egy regisztrálatlan és meg kell venni, ezért csak 10 percig tudok videót venni. Ugye itt, hogy hogy hány F12 állítod le, meg indítod, jó, F8 szünet, itt teljes méretet ugye, FPS, csatorna, frekvencia kóde, mit találj. Egérkurzor rejtése, hogy lássák a videóban az egeredet. Egérkattintás hatása, hogy kép. Ugye nyomunk egy F11-et, és már le is fényképeztem, mutattunk, és hát a képernyő. Egérkurzor itt is rejtés, az állandó rejtése. Itt be tudod állítani milyen minőségű legyen. Ugye itt meg tudod vásárolni, honlap, cél. Itt, amikor DirectX.png ablakon van, akkor nem tudod felvenni a videót, ezért téglalap képernyő. Hát ennyi is lett volna ez a tutorial, köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!